Babics Mihály, mi atyánk. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, harcokban, bűnökben, szennyekben, rád tekint árva világot. A te neved megszenteltessék, a te legszebb neved békesség, jöjjön el a te országod. Véres a földünk, háború van, kezed sújtását sejtjük, Uram, s mondjuk, de nyögve, szomorúan, hadd, hogy mondhassuk könnyebben, legyen meg a te akaratod, mint angyalok mondják mennyekben. Előtted, Uram, a honjava, s hújjon a lomb, csak éljen a fa, de vajon a legkisebb lombot nem őrzi-e atyai gondot? Nem lenge az utolsó fürtön is áldva, miképpen mennyekben, azonképpen itt a földön is. Megráztál, nem lehet szörnyebben. Már most, ami fánkon megmaradt, őrizd meg őszig a bús gajat. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és gyermekeinket növeld békére. Ha bűn, hogy lábunk ma vérbe csúszik meg, értük az. Bocsásd meg a mi bűneinket, miképpen mi is megbocsátunk ellenünk vétetteknek. A gaz tied büntetni, milyen csak az, hogy védelmezzük a mieinket. És ne vígy a kísértetbe minket, hogy ártatlanságunk tudatát, mint drága páncélos inget őrizzük meg, bár véresen, hogy át ne hasadjon sohasem. Jaj, aki ellenünk mozdul! Megvívunk készen bármi csatát, de szabadíts meg a gonosztól, mert tied az ország, kezedbe tette le sorsát, s te vagy a legnagyobb erősség. Ki neveden buzdul, bármennyit küzd és vérez, előbb vagy utóbb, övé lesz a hatalom és a dicsőség.